A nagy matrac. Leszeretném szögezni még itt a videó elején, hogy ezeket nem így hívják, de ez nekem sokkal jobban tetszik, és ezt el fogok használni. Na mindegy. Az iskolánknak volt egy nagy kék matraca a tesiteremben, ami előtt padok voltak. Ezekre én mindig, amikor föl voltam mentve, előszeretettel ugráltam föl, ami egyszer azt eredményezte, hogy hát nagyon csúnyán hátraestem ezzel a padokat előre tolva. És ezt a Isten észrevette egy idő után, és oda küldte a legizmosabb diákot, hogy tolja szépen be. És ez odáig fajult, hogy egyre erősebben és mérgesebben tolta, aminek hatására becsúsztam a matrac alá, ami kívülről valahogy úgy nézett ki, hogy kis kezemmel csapkodok jobbra-balra, de senki nem talált. A palánk mögött kerestek mindenhol, 15 percig kerestek. Amikor az egyik nagyon szerencsés osztálytársam felkiáltott, hogy ott. Aztán kiszedett, persze, utána meggyanúsítottam az osztálytársamat, hogy miért is tolta be, hogy mindegy, aztán végét kötöttünk, ami még később fontos lesz, de ezt majd ott talán máskor